Lobogó tűzben mindig lásd meg, szép fénye neked mit üzen. Maga a szerző Csider Sándor is idézett a Világfa tetején című legújabb kötetéből. A Városi Könyvtár által szervezett bemutatón elmondta, az utóbbi években a víz csodájáról, rejtéjéről ír általában, kifejezve aggodalmát a víz sorsa iránt. Egy keszthelyen szervezett szentivánéi rendezvény pedig egy másik őselemet, a víz ellentétét, a tüzet állította figyelme központjába. A versek kétféle szerelem témáját dolgozzák fel, az egyik a mindent elsöprő szerelem. De benne van a baráti szerelem is, amely ezt a szakaszt követi, amikor békében, szépen, egymás segítve megyünk át az életen, és egymásnak örülünk. Szerepelnek benne virágok, a pipacs, a levendula, mert minden virág csupán annyit jelent amennyi, és mindegyiknek van egy üzenete a számunkra. A pipacs például hasonlít az emberre, könnyen de mégis megmarad és gyönyörű. A kötet fejezetekre bontva tárja az olvasó elé Csider Sándor gondolatait. A szerelemről és a virágokról szóló verseken kívül maga a költészet is hangsúlyos szerepet kap. Csider Sándort egykori tanítványa, Tányéros József és felesége is elkíséri a könyvbemutatókra. Kislányuk Anni is idézette a frissen megjelent verses könyvből. A szerzőnek már hat kötete jelent meg, gyermekverseket is írt. Született két gyermekverses kötete is, az Álomot és a vadáshegedő, Megjelent egy aforizma gyűjteménye, a Gondolatok a vízdől, Tavaly pedig a forrás című verseskötet, amiben szintén jelentek meg aforizmák is, és a tavalyi forrás verseskötetnek egy pár kötete, az idei, ami most tüzes, tűz, szeretet a témaköre, és a világ tetején címet kapta. Csider Sándor Budapesten született és középiskolába is a fővárosban járt. Szombathelyen az akkori tanítóképzőben népművelőkönyvtáros szakon végzett, majd itt tanított 40 évig. Három és fél éve hozta meg azt a döntést, hogy feleségével Keszthelyen élnek tovább. A világfa tetején című kötet nem csak a tűz és víz különös egyvelege és egyben ellentéte nyomán vezeti az olvasót a gondolatok útvesztőjében, hanem rávilágít az élet szépségeire is.